keringés megállás felismerése és az alapszintű újraélesztés azon kevés elsősegélynyújtói készség közé tartozik, amivel ténylegesen életet menthetünk. Azért különösen fontos, hogy minél többen elsajátítsák ezt a tudást, mert a keringés megállás pillanatától a lehető legrövidebb időn belül meg kell kezdeni az újraélesztést. Szívmegállás esetén minden újraélesztés nélkül töltött perc közel 10%-kal csökkenti a túlélési esélyt. Az itt bemutatott alapszintű újraélesztéssel csak segíteni lehet, ártani nem. Jó napot! Jó napot! Segítség! Hívjon mentőt, újraélesztéshez, legyen olyan kedves. A rövid bemutató után most nézzük meg részletesen, hogy hogyan végezzük az alapszintű újraélesztést. Egy földön fekvő embert találunk, a legfontosabb a segélynyújtónak a biztonsága, csak akkor közelítünk a beteghez, hogyha ránk nem leselkedik semmilyen veszély. Óvatosan hozzászólunk, ha nem reagál, akkor finoman megrázzuk a vállát. Hogyha beteg sem a szóbeli, sem az érintési ingerre nem reagál, akkor jó eséllyel eszméletlen, ezért segítségért kiáltunk. Segítség! A segítségkiáltás után a betegnek a légzését fogom ellenőrizni, ehhez azonban szabad légutat kell, hogy biztosítsak. Az egyik kezemet a beteg homlokára, a másikat a beteg állára fogom helyezni, óvatosan hátrahajtom a beteg fejét, kiemelem az állát, majd a beteg arca fölé fogok hajolni. 3-as érzékeléssel nézem a beteg légzését, egyrészt látom, hogyha emelkedik a mellkasa, érzem, hogyha valamilyen levegőáramlás van az arcomon, illetve hallom, hogyha a beteg levegőt vesz. 10 másodpercig figyelem a légzést. 10 másodperc alatt, ha legalább 2 nem erőlködő, vagy nem túl hangos légvételt hallok, akkor a betegnek kielégítő légzése van. Ha nincsen egyáltalán légzése, vagy 10 másodperc alatt nem vesz legalább 2 levegőt, vagy horkoló, hangos a légzése, akkor el kell kezdenem az újraélesztést. Legyen szíves, hívja a mentőket megkezdett újraélesztéshez. A mellkasi kompressziókat, a szívmasszást a beteg mellkasának a közepén fogom végezni, nyújtott egyenes könyökkel, erősen és gyorsan fogom lenyomni a mellkast, percenként legalább 100-szor, de nem többször, mint 120-szor. A vállam lehetőség szerint a beteg mellkasának a vonalában legyen, egy határozott lenyomás és felengedés. 30 darab mellkasi kompresszió után 2 darab befúvást fogok végezni. A befúváshoz áthajolok a beteg arcához, és ugyanúgy, mint a légzés ellenőrzésekor, hátra fogom hajtani a beteg fejét, egyik kezemet a homlokán, a másik kezemet az állán fogom tartani. Befogom a beteg orrát, és bekapom a száját. 1 másodperc alatt befúvok, utána megnézem, hogy emelkedik, illetve süllyed-e a beteg mellkasa, majd még egy befúvást fogok végezni. A 2 befúvás után a lehető leggyorsabban folytatom a mellkasi kompressziókat. 30 mellkasi kompresszió után ismét 2 befúvás fog következni. A megkezdett újraélesztést addig kell folytatni, amíg a mentőszolgálat meg nem érkezik, és át nem veszi a betegnek az ellátását. Akkor is abba hagyható az újraélesztés, hogyha a beteg egyértelműen olyan jeleket produkál, ami csak keringés mellett lehetséges. Ilyen például a légzés, vagy a betegnek a mozgása. Ezektől az esetektől eltekintve csak akkor hagyható abba az újraélesztés, hogyha a segítségnyújtónak a biztonsága veszélybe kerül.